Hoppá, elnézést, elfelejtettem magamat némítást levenni magamról, de megérkeztek a nap második meccsére. A Rocket Toxic Corporation, illetve a Noise of Mist egymásra összecsapni, jelenleg azt láthatjuk, hogy a Rocket Toxic Corporation áll előnyben, illetve támadást hajt végre. Megpróbáljuk visszajátszani középre a labdát, amit Haribónak sikerül, nem Haribó volt, elnézést, Lincoln volt az, akinek sikerült eljátszania onnan, és egy ellentámadásba, azaz kontrába rendülnie. Jelenleg veszélyben van a Rocket Toxic Corporation-nek a kapuja, de ezt is megoldották, mivel eljátszották a labdát onnan. Jelenleg megint egy támadást tudnak végrehajtani, és hogyha jól találják a labdát, abból még gól is lehet, de a vérhez érkező labdát Kerjen nem jól találta el. Úgyhogy ez visszapattant rájuk, és jelenleg ők állnak támadás alatt, ami majdnem egy gól kísér, de nagyon szép védést láthatunk Kerrigantől, hogy a kapu belsejéből kell neki kifelé pörögnie, hogy a labda is kijöjjön. De ezt viszont már sajnos nem tudja kivédeni Haribónak ezt a támadását.
olyan sebességgel érkezett, hogy nem tudott rá reagálni. Látjuk, hogy lepattan a labda, Haribo benyomja a turbót, Kerrigan még túlságosan belül van, tök mindegy, hogy merre ugrott volna, nem érte volna a labdát Lincoln, illetve Kerrigan indul a labdára. Labda az a Noise of Mist oldalára érkezik, amiből indulhat egy támadás és esetleg gól is születhet, de nem, mellé ment a labda, kapufát talált el, Fodi érkezik rá, aki átemeli Kerrigan fölött a labdát, ugye a saját csapattársa fölött megpróbált ő is bejátszik középre, ugyanúgy a kapufát talált el, amiből kontrászni tud a Noise of Mist csapata. És ezt a támadást a Lincoln vezette egészen idáig, ahol most mind a három játékos elment a labda mellett, azaz Kerrigan, illetve a két Noise of Mist-es játékos is. Most jelenleg a Rocket Taxi kontráztatott volna, hogyha nem érkezik Lincoln és játszik vissza az ő térfelükre. Nagyon szép rálövés láthatunk Foditól, ami szögletbe érkezik be, illetve utána visszajátszik középpályára. Nem középpályára, a pálya közepére, kapu előtt ugye. Megint nagyon szép indítást láthattunk Foditól, ami úgy szintén szöglet felé érkezett. Szépen megállította a labdát, onnan Kerrigan tud indulni, és ez egy nagyon nagy gólhelyzet a Rocket Taxi Corporation-nak. Így egyre változtatja az állást a második perc, 54. másodpercében. Nem ezt akartuk. Elnézést, csak itt közben észrevettem valamit, hogy nem úgy kéne lennie, ahogy van. Így megoldottuk ezt a problémát, ugye játékosok közötti vitákra, stb. Nem vagyunk kíváncsiak. Úgyhogy ezért ezzel orvosoltuk. Fodi játsza be ismételten középre a labdát, onnan bepattan. Onnan bepattan középre és gólt szerez a csapatának, ezáltal 2-1-re fordítva az állást. Pimp My Side csapatból van itt valaki. Nem tudom, hogy van-e itt valaki a Pimp My Side csapatból. Remélhetőleg, hogyha van, akkor válaszol neked. De Haribo indított egy jó támadást, ami ugye sajnálatos módon csak kapufát talált el, így nem lett gól a végeredmény. Jelenleg nekik kell védekező pozíciót felvenniük. Illetve nem kell pozíciót felvenniük, mert kontrázni tudnak belőle, ugye ahogy eltalálta a labdát Haribo. De utána rögtön vissza is került a térfelükre. Kerrigan szögletre játsza a labdát, illetve megpróbálja középre beadni, ami nem sikerült neki, mert a másik oldalra repült át a labda, úgyhogy jelenleg védekező pozícióba próbál mind a két játékos visszatántorogni saját kapujuk felé. Haribo elugrott a labda mellett, ebből a Rocket Taxi Corporation indulhat nagyon szépen, feljátsza Kerrigan a falra, van a belső kapu elé, amit Haribo talál el, tehát a Fodi érkezik rá, így játsza tovább. Kerrigan is megpróbálta elérni a labdát, de nem sikerült, mert gondolom nem látta, hogy Fodi érkezik, illetve nem számolt vele, kommunikáció hiánya léphetett fel. Haribo indítja ezt a támadást, amit Fodi tudott megállítani egy nagyon szép elugrása előtte, ugye visszalőni a labdát nem tudta, de viszont meg tudta állítani egy helyben, így ezáltal időt nyerve csapatának, hogy felvegye a védekező pozíciót. Fodi próbál meg egy támadást létrehozni, Kerrigan meglökte hátulról, hogy ne tudja eltalálni a labdát. Ezt csapatban nem így szokás, de rendben, elfogadjuk most egyenlőre, hogy ez náluk a csapatjáték. Hát végül is használják egymást boostnak, ugye, hogy nincsen boost. Ha valamelyik játékosnak, a másik belemegy hátulra, és ugye nagyobb sebességgel fog ezzel közlekedni. Fodi rálőtte, de viszont nem találta el. Ez a Kerrigan szerzett gólt a csapatnak 3-1-re fordítva az állást. Nem tudtuk ezt a gólt kiállni, mert közben itt Facebookon, nem Teamspeak-en írtak nekem, hogy gond van a streammel, hogy akad. Csak ki kell derítem, hogy mi a gond pontosan, hogy orvosolni tudjam. De most jelenleg a Rocket Taxi Corporation támadás alatt utolsó 10 másodpercre, mert nem kapolt
Rocket Toxic Corporation, ugye akkor ezzel megnyerték az első félidőt, de ne felejtsük, hogy van még egy második félidő, ahol simán kikaphatnak, és összeadva kettőt számoljuk ki a végeredményt. És ready is vagyunk. Úgyhogy 3-1-re nyert az első időt a Rocket Toxic Corporation, ezt ne felejtsük el, mert ettől függően fog eldőlni, hogy ki nyeri az egész meccset. Ugye, hogyha 4-0-ra megnyeri a Noise of Mist a második félidőt, akkor összesítettben 5-2-re nyertek, ugye. Elég 3-0-ra megnyerniük a második félidőt, és összesítettben nyertek, de ennek egy gólhelyzete van a Rocket Toxic Corporationnek, és 1-0-ra átvette a vezetést a második félidőben. Amikor beérkezik, és Fodi nagyon szépen egy repülő mozdulattal betett a labdát a kapuba. Lincoln, illetve Fodi érkezik a labdára elsősorban. De Kerrigan játsz előre, középpályát érint a labda, ahonnan Haribo, igen elnézést, Fodit akartam mondani reflexből valamiért, de Haribo játszotta tovább a labdán. Ismételten egy védekező mozdulatot átadtunk Foditól, illetve Kerrigantől, de Fodi találta el a labdát, hogy ő kapta megérte a megfelelő pontokat. Fodi megint nagyon szépet védett, ugye a Lincoln támadását védte, Kerrigannek megint kellett védenie, olyan, mint hogy pörölnének az emberek támadás, illetve védekezés szempontjából, mint hogy egy futószalagon állnának, és folyamatosan tolnák be őket, hogy most akkor te védesz, most előztál, most te védesz. De ugye ez nagyon szép összjáték mind a két csapattól, illetve játékosoktól. Tudják, hogy mikor, hol kell lennünk. Kerrigan hátrál, ugye, hogy elérje a labdát, amit sikerül is, illetve Fodi csapattársa érkezik fölülről, akinek annyira nem sikerült, hogy el is tudja mozdítani. De most jelenleg egy védekező pozíciót kell felvenni a Rocket Toxic Corporationnek, mert nagyon nagy gólhelyzetük volt, de Kerrigan nagyon szépen hárított. Lincoln, illetve Haribo érkezik visszafelé a kapujukba, hogy fel tudják venni a védekező pozíciót, mert szerintem nem szeretnének több gólt kapni ezen a mérkőzésen, csak szerezni. Lincoln nagyon szépen előre játszotta a labdát szögletbe, ahol Kerrigan visszaüti nagyon szépen. Mind a két csapat tökéletesen játszik, majdnem hogy tökéletesen játszik, illetve nagyon kiegyensúlyozott a mérkőzés. Labda érkezik előre, ami egy gól a Noise of Mistnek. De láthatjuk, hogy is történt, bepattan középre a labda, Haribo felugrik, átemeli Fodi feje fölött, illetve Kerrigan utána már elugrik alatta, nem érkezett elég magasan ahhoz, hogy ki tudja védeni. Mind a 4 játékos támadó pozícióban van, illetve mind a 4 játékos támad, nem, csak 2 játékos támadott, Kerrigan és Haribo, amíg Fodi, illetve Lincoln elment felvenni a turbót, ugye a pálya két sarkából, két szemben lévő sarkából, hogy utána tudjanak érkezni akármire, amire kell, de sajnos mármint szerencsére nem kellett érkezni egyik játékosnak semmire, és Haribo tudott ugye egy támadást létrehozni, amit Fodi védett, mármint játszott vissza. Utána most a Noise of Mist kapuja van támadás alatt. Lincoln érkezik ki, aki elmegy a labda alatt, sajnálatos módon. Utána érkezik Haribo, akit nagyon szép kapura lövés láthatunk, de sajnos Fodi blokkolta, úgyhogy nem lett gól. Nem mondhatom azt, hogy sajnos, mert egyik csapatnak szurkolok, ugye amivel semleges vagyok, de sajnálatos az ő részükről. Mind a két játékos odaugrik a labdához, Fodi is és Haribo is, viszont egyiknek se sikerül elvinnie arra, amerre szeretné, mármint Haribónak szerintem Haribo kiegyezett azzal, hogy nem... Na, meg kell tudom beszélni, hogy nem kaptak gólt, ugye illetve nem kerültek gólhelyzetbe, mármint nem került a kapujuk gólveszélybe. Most jelenleg Haribóék játszik előre a labdát, és az utolsó 1 percben már nem, utolsó 2 percre léptünk ugye be, 1 perc 40 másodperc van vissza a mérkőzésből. A Kerrigan szenved előre felé a labdával, nem tudom, nem találja el rendesen, vagy mi az oka annak, hogy ennyire szenved. Fodi ugrál hátrafelé, hogy fel tudjon venni egy védekező pozíciót, és nagyon szép védést láthattunk, illetve ellentámadás Haribótól. Ugye ahogy Fodi eltalált, az Haribón pattant, illetve utána visszapattant Fodira. Úgyhogy ez egy ilyen dupla védés volt, illetve dupla támadás.
Megint egy nagyon szép védést látunk Foditól, úgy tűnik, mint hogy Fodi lenne az, aki többet véd, mint hogy látjuk, hogy eddig 5 védése van, míg Kerrigannek 0. Illetve az ellenfélben 0 védése van Lincolnnak, illetve Haribónak is 0 védése van. Beesik középre a labda, amit Haribó pattant fölfelé, de viszont Fodi érkezik rá, és egy nagyon szép gólhelyzetet hagy ki. Pattant, nem a labda, az a bal szélen megy, nem középen. Meg kell tanulnom, hogy mi hol van. Lincoln próbálta meg blokkolni ennek a támadását, ugye, indítását. Ami beérkezik a kapu elé, és valószínűleg Fodi próbál meg ráérkezni, aki elugrott mellette. Kerrigan is elugrott ez mellett a labda mellett a másik oldalt. Fodi érkezik vissza a kapuba, védekező pozíciót felvéve. Lincoln próbál meg átállni a labdát, aki elment alatta jelenleg. Beesik középre a labda, és ezen 1-1 lesz szerintem a vége ennek a félidőnek, és ezen 4-2 lett az összesített. Ugye a overtime-ot nem számoljuk, mint hogy a játékosok is látják, hogy ennyi volt, ugye el is hagyjuk a mérkőzést. És a következő játékunk az, mindjárt mondom, hogy mikor fog kezdődni. Fél óra múlva a Pin My Side és a Team Sombrero midfield között, hogy eddig nem történik semmilyen változás. That's just going to be that. Some people console themselves with the idea that they're going to heaven, or that they're going to be reincarnated, or they're going to Summerland, or something else. People don't really believe that. But for most people it's plausible. The real thing that haunts them is that when they die,